Üdevben kell vezetni a gázsokat, és a fákat. Már megfordítottam, hogy az előbb. Nem szeret annyira, majd később. Egy-két év. Így nem teszel a szíjjel. Ó, de jó! Mert forró. Folyamatosan csináld, és akkor elkezd pörögni. Megcsinálom ezt. Jó, nyugodtan. Addig lekezdtem a motoromba. Mindjárt jövünk. Hát milyen súlya van egy pakkónak sem? Na mi van már? Miért anyukád most hol van? A WC-ben miért csináltam már? Hát felizett az egész WC-ben. Kettőt csináltam, semmire. Onnan próbáld, ahogy nem vagyok tartani. Meg tudna fogolni. Csukát hagytam el. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégek! A 33. falunap alkalmából megrendezett Bodrogkeresztúri főzőverseny hivatalos eredmény hirdetésére szeretnénk sort keríteni. Először is engedjék meg, hogy bemutassam a zsűri tagjait. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Madame Germain asszonyt a francia testvértelepülésünk képviseletében. Ő hivatott a francia ízlésvilágnak megfelelően zsűrizni és pontozni mindazt az ételt, amit önök megfőztek itt ma. Másodikként szeretném bemutatni Batóné Tóth Erikát, ő a zsűri elnöke, ő fogja majd értékelni a főztöket szóban, illetve egy szakavatott zsűri tag is volt, hogy azért igyekezzünk a pártatlanságot megtartani, ő pedig ifjabb Bai Ferenc, a Tokaji Bakkusz étteremnek a főszakácsa. Most pedig szeretném felkérni polgármester urat, ő fogja a díjakat átadni. Azt gondolom, hogy úgy helyes, hogy a előttem szóló fiatalembert is bemutassam, hisz ő a közelmúltba került a faluház kötelékébe, hogy így mondjam, ő Bencsik Mátyás. Igazából ez az első komoly megmérettetése, mármint a falunak megszervezése, itt Bodrogkeresztúrban. Mi tudjuk önmagunkról, hogy a falu napot 33 éve
1983-ban rendeztük meg az elsőt. Még akkor a Vörös Hadsereg is benn volt, ha jól emlékszem. Ezen a helyszínen rendeztük meg, de ez csak egy ilyen állapot. Ez azt jelenti, hogy idősödünk mi is. Valószínűleg a lelkesedésünk azért nem kopik meg annyira, hogy egy-egy ilyen rendezvényen ne vegyünk részt. Egy-két gondolatot a francia vendégeinkről. Bodrogkeresztúrnak jelenleg 4 testvértelepülése vagy partnertelepülése van. A legkorábban megkötött partnertelepülés az Balatonkeresztúr mintegy 15 évvel ezelőtt, és 10 évvel ezelőtt találtunk egymásra a Lyon város mellett lévő Rovanten-Vaugry településre. Tehát ebből az következik, hogy idén 10 éves ez a kapcsolat, és ezért érkezett hozzánk egy 25 tagú delegáció. Ők csütörtök este óta tartózkodnak a településünkön, és szalad az idő, holnap már el is válunk egymástól, hisz holnap fognak visszautazni. És ezen túl meg kell említeni még a lengyel testvértelepülésünket, illetve a Maroskeresztúri erdélyi településünket, akik ebbe a körbe tartoznak. Na de vissza a mai naphoz. Hagyományosan úgy szokott indulni a falunap, hogy főzőverseny, amelyikről tudjuk pontosan, hogy nem vérre menő és nem egy olyan erős verseny, hogy húha, ki nyeri meg, hanem inkább a részvétel, az együttléte, az üzenet, amit egy ilyen főzőverseny hordoz magába. Én azt szeretném kérni, hogy ahogy a délelőtt, úgy a délután és az este folyamán is érezze mindenki jól magát, hisz ebben az évben ez az egy falunapunk lesz. Valószínű szeptemberben még születinapot is fogunk rendezni, de ez egy más kérdés. Én még egyszer köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit! A zsűrinek nagyon nehéz dolga volt, mert a csapatok nagyon lelkesen és nagyon teljes szívvel főzték az ételeket, amit nekünk készítettek, beletéve a szívüket, a lelküket a nyersanyagokon kívül. Figyelembe vettük a pontozásnál a terítéket, a tálalást, az ételeknek a fűszeres ízvilágát, valamint azt a különlegességet, amit egy-egy étel képviselt. Nagyon nehéz volt dönteni, mert mindegyik étel külön-külön a maga nemében egy külön világot képvisel, nagyon nehéz összehasonlítani egy bográcsost egy halászlével, próbáltuk ezt azért megtenni. Én úgy gondolom, hogy minden csapat nyertes, aki ma itt volt, mert része lehetett ennek a szép napnak, és külön köszönöm minden csapatnak tényleg azt az igyekvést, amit itt tanúsított és részt vett. Úgyhogy nem húznám tovább az időt, mert mindenki nagyon izgul. A harmadik helyezett az a Betlehem vendégház csapata volt. Nagyon finom és ízletes ételt készítettek nekünk. Köszönjük, és reméljük, hogy a többi falunapon is részt fognak venni, és további meglepetéseket fognak nekünk készíteni. A második helyezett az a Horgász Egyesület volt a bodrogi halászlével. Nagyon finom volt, mindent képviselt, amit egy halászlének kellett. És megkérem a Horgász Egyesület elnökét, hogy vegye át a díjat. És most pedig az első helyezett következik, ami nem más, mint a polgárőrségnek a töltött káposztája volt. Nagyon szoros verseny volt minden csapat között, nagyon nehéz dolgunk volt, hogy eldöntsük, hogy ki az a 3 helyezett, aki itt ma díjazást kapott.
de szeretném elmondani, hogy a többi részvevőnek is nagyon finom és ételeket köszönhetünk, és kérek mindenkit, hogy kóstolják meg. Itt kell járni,
nagypapám, havas hajú hegy, az én nagypapám, mikor megy a hegy. Az én nagypapám, mikor ül a hegy, az én nagypapám, pipa füstköt. Én nagyapám feje égig ér, az én nagyapám, mint a nap, kisüt. Az én nagypapám, meleg őszi dél, az én nagypapám, meleg őszi dél, az én nagypapám, meleg őszi dél, az én nagypapám, meleg őszi dél. A mutatójunk tegyük a nyitott kezünkbe, és képzeljétek el, ez a picike, érdekes, különös állat így mozgott. Lehetett giliszta is hernyó is vagy mi lehetett még? Kígyó is, annál kisebb volt. Ez egy kukac volt. Hogy nézem minden?